Üdvözlök mindenkit, Kazéni vagyok, és ez itt a Fable folytatása. Legutóbb azt hiszem úgy hagytam abba, hogy igen, nem is kell felvennem a küldetést. Na de akkor ne is húzzuk az időt. Inkább húzzunk tovább. Most ebben a részben mit is akarok én csinálni? Ja igen, bemegyek a városba, körbenézek egy kicsit, megcsinálok egy-két miniküldit. Illetve, hogyha nem akarok meg, akkor minden happy lesz. És aztán meglátom. Ezt mindig megnéztem, bár nem tudom mi értelme. Rossz szokások, keresek mindenhol mindent. És itt is vagyunk Lugaskőbe. Vagyis a déli részén. Oi! You're new here, aren't you? We have some rules round here that you need to know about. Bowerstone is a peaceful town. I'll have to confiscate your weapons for now. There are shops, inns, lots of different people, games, all kinds of things. Why not pay the tavern a visit first? It's the building in front of you, just up the road from here. Oh, and keep an eye open for Lady Grey. Treat her with respect. She is the mayor after all. Have a look around and enjoy your stay in Bowerstone. Üdvözlünk, igen. Bocsánat. Na, üdvözlünk mindenkit Lugaskőben. Igen, amint láthatod, eléggé fura egy hely. És itt a perverz buzi komand. Been enjoying all the attention, have you? Yes, I heard about your encounter with the Wasp Queen. Most of Bowerstone is talking about it. But, you shouldn't let that kind of thing go to your head. Anyway, that's not why I called you here. You see, there are dark forces gathering that put your giant insect to shame. Tell me, how much do you remember of the night I took you to the guild? Of the raid on Oakvale? Not much, I wager. A most terrible night. I thought those bandits had killed your whole family, and that you were going to be next. But it seems there may have been another survivor. Your sister. I'm afraid it's only a rumor, and there's no way to be certain yet, but I thought you should know. And for pity's sake, boy, make sure you replace that basic equipment while you're here. Ez most leszólta a ruhámat? Ez nem tetszett a ruhám neki. Jé, majd is van egy kisgyerek. Quick! Follow me! Rendben. Menjünk, hova viszel? Na? Assassin the Great, they call him. Aha, már mondják a nevem. Na, hova viszel? Már látom is. Oh, woe is me. My son is poorly. It's me boy. My poor little boy. We were on a picnic at Lookout Point when he found these strange mushrooms. The witch in Bowerstone Key says we shouldn't worry, but she needs more of the mushrooms before she can cure him. I would find them myself, but I need to look after Aldi. Please, could you help us? Na, a hülye gyerek, bezabált gombáfal. És hát segíteni kéne neki. Na, szóval segíteni kéne neki. És meg kell látogatni a boszorkányt. Na, nézzük is meg. Na, mit akarsz tőlem? No, don't tell me. You were sent here by an irritating young lady, the one with the comatose kid. Don't look so surprised. I am a witch, you know. I read tea leaves on Thursdays. Besides, you're not the first fool she sent my way. Find me 4 blue mushrooms, and I can brew up an antidote. But there's no hurry. The stuff won't kill him.
The little tyke's probably having the time of his life. Remek, szóval 4 gombát kéne neki szerezni. Na, azt sem most azt meg. De úgy látom, itt van egy másik küldetés is. Nézzük csak meg, itt te mit akarsz? Hello there. I don't think you've met my daughter, have you? She's rather lovely, if I say so myself, though a bit fussy. Azt mondod? She's keen to meet strong, handsome men like you. Ó, köszönöm. Érne. Ah, that's good news. I think she was starting to get a bit lonely. Thing is, she only likes men whose hair looks like the picture on this card. Most csinálta sok frizurát? Maybe if you look like that, she'd let me introduce you to her. Come and find me when you're ready. I won't be far away. Rendben, jó, legyen. Ha ez kell neki... Bár nekem ez egy kicsit... Nem az én stílusom. Nem, ugye meglátjuk, mi lesz belőle. Na, itt is vagyunk. Hello. Üdv. Vágd le a hajam. Ilyenre. Úgy. Perhaps you're needed at Orchard Farm. Na, nézzük is meg. Igen, lehet a ruházat. How foolish. Ja, hoppá. Bocsánat, egy kis hiba. Látszik, hogy már egy kicsit régebben játszottam vele. Így. Hát, ez még egész What tűrhető did you have in eddig. mind? De milyen hülye neve van ennek a frának? Pudding teknő. Pudding. Na mindegy. Mi a következő? Hello again. That's just about the perfect haircut. My daughter will be very happy. Ez kiröhögött? But I forgot, she also prefers men with beards that look a lot like the one on this card. Mi van? Na jó. Ezt nem gondolod komolyan. Come back and see me when you've got a beard like that. Don't worry, I won't wander too far. Szö. Most komolyan. Ki az az ember, aki ilyen pofaszakállas, valamilyen puddingteknős frizurájú ember szeret? Vagy legalábbis akarna találni. Mármint ne értse senki félre. Biztos van, akinek ez a ízlésvilága, még ez is kirög. Ne rög ki, inkább csinálj nekem pofaszakállat. Perhaps you're needed at Orchard Farm. Nem baj, nem akarunk be. Hát... Where's your red nose? Tetszik? Ugye, új stílus. Új stílus fogok ezzel teremteni. Pofaszakál forever. Na jó, ezt még én se gondolom komolyan. Na jó. Remélem ezzel már megfelelek a komának. Vagy a lányának. Oh, hello. Nice beard. Ugye, tetszik mi? You're really starting to look the part now. Ugye nem neked kell véletlenül megcsinálnom ezt az egészet. No moustache, though. Didn't I mention she loves the one on this card? Nem adhattad volna elsőnek ide azt a kártyát is? Na ne. Ez komoly. You better hurry along. Come on, you won't have to look far. My daughter will be so happy. Fú, de rég játszottam ezzel a játékkal. Ájjám. Rég ismerős a jelenet, azt hiszem... Nem lesz olyan jó vége, mint gondolom. Vagy igen? Főben meg. Pá, el is felejtettem. Nem baj. Majd meglátjuk, mi lesz ennek a vége.
Mondjuk azt, hogy bezárták előttem az ajtót. Akkor aludjunk, mint a csövesek. Jó ét. Vagyis most már jó ét. Jó reggelt. Végre nyitva az ajtó. Utolsó simítások, hölgyem, méghozzá... Melyiket neki? Ez. Inni, mennyi? Úristen, úristen. Na jó. Jó lesz. Biztos jó lesz. De egyre jobban stimmel. Meg így hátulról még egész hülyén néz ki. Így is hülyén néz ki. Én vagyok a kereskedő bajszos, pofaszakállos, pudingteknő fejű emberke. És azért jöttem, hogy megkérjem a lányot. Nice selection of face fungus you have there. Te adtad nekem. But to be honest, I don't give two hoots what you look like, and neither does my daughter. Van meg. She doesn't even exist. I just like making heroes like you look stupid. Have you seen yourself? You look ridiculous. But you've made me happy. So here's a little reward. Now go and have a shave. Az egészet egy kártya miatt csináltam. Ez remek. Na jó, rendben. Akkor legalább beállítom a hősömnek a általam jónak gondolt kinézetét. Nem, mint hogy nem nézek jó, de azért egyből már is jó pontot szereztem. Na se baj. Nem rög, inkább megcsinálod a frizurám. Esnek is. Ezt a bajuszt kéne, ezt a borotvát tisztára. Azt hiszem ez lesz az. Ez az, tökéletes. Na így másról nézek ki. Így maradunk is. És mi is a következő feladat? Semmi. Ha, van egy a kocsmában. Ott van a kovács. De az túl csórok vagyunk. Szerencséjáték. Ja, jött a felbérelhető emberke. Akkor jó. Itt semmi feladat. Viszont említettem, hogy vannak könyveim. Ugye? Na, akkor most megmutatom, hogy mire valók a könyvek. És most lesz egy olyan jelenet sorozat, ami nagyjából annyiból fog állni, hogy bemutatom a könyvek jelentőségét, illetve megtudhatunk egy-két ilyen érdekes történetet. Ha nem szeretnétek végignézni ezeket a történeteket, akkor majd nyugodtan ugorjatok bele. Itt lent jelzem majd, hogy kb. Hány perctől ér véget. Most a hány percnél. Na de akkor nézzük is a történeteket. What? Oh, hello, forgive me. I'm Mr. Gout. Not that it's much of a school these days, the way Lady Grey keeps slashing off. Can you believe she sold half our library? As if mansions were more important than the education of our... Anyway, if you could donate any suitable books you find on your travels, you'll be doing us a great favor. Ah, there's an important quest card. Hello again. Have you found any interesting reading material? Oh, look! How to make friends. Just the thing to teach the children some manners. Na nézzük is az első történetet. Hogyan szerezünk barátokat? Ez egy remek történet lesz azoknak, akik nem tudnak barátokat szerezni, vagy csak nehezen. Why don't you stay and listen, hero? Today's lesson will be on how to make friends. This fine hero has just given us a good example of how to make friends by donating this book to the school. Helping people out and giving presents are both good ways to make friends. Can anybody tell me another way to make friends? Sir! Sir! Yes? Tell them you'll smash their teeth in if they won't be friends with you. No, Billy. Threatening people is not really a good way to make friends with them. I think we need to work on this some more.
Ez is egy módja lehet. Do you have a donation there, hero? The story of Jack of Blades should keep the little ones in line. Na, ez egy olyan történet, amire érdemes odafigyelni. Még lehet jelentősége később. Why don't you stay and listen, hero? Who's the red-robed warrior that brings death and destruction to all of Albion? Jack! Who's the legend in the mask with the strength of 10 heroes? It's Jack! Who's the demon that stalks in the night, dragging their children into hell? Jack! Some say that Jack of Blades has lived forever and is not of this world. But there are those who claim it is not Jack, but his mask that we should fear, and that many men have worn it over the centuries. Whatever the truth, he is not someone to be crossed. Where are you going then? Ugye figyeltetek, ez egy kis érdekes infó volt. Hello again. Na de nézzük, hogy milyen most. The other land looks like a charming story. Bajos történet. Na, nézzük, hogy ez miről szól. It lifts one's spirits to see a hero take such a keen interest in education. 'Twas in the latter days of the kingdom old that a boatload of travelers, wheat and rice, fleeing our land for fear of the sword, discovered an island that was true paradise. There were they welcomed by the native folk, with gifts of fruit and fowl and pig and trout, and a strange kind of ale brewed from egg yolk, that the refugees drank till it knocked them out. Soon they were stirred from their peaceful slumbers by the splattery coughs of their gracious hosts, who had taken ill and were dying in numbers of colds their visitors had brought to their coasts. Ere long, the kindly natives were all but extinct, and as they knew not how to gather nature's bounty, the fate of the foreigners to theirs was linked. They died of starvation, though surrounded by plenty. A few local survivors did their paradise rebuild, erecting this time a great fortress in the sand. It would stop them once more getting killed, lest those bad people from Albion return to their land. Hát a végén megmagyarázta a szép szóval ő is, hogy hát mi a helyzet. Na, ne fújj! Do you have a donation there, hero? Jött a következő könyv. Why, this book would be perfect. I've yet to meet a child who isn't fascinated by dragons. Ajaj, ez nagyon jó lesz. Ez megint egy másik olyan könyv, amit érdemes megnézni. Why don't you stay and listen, hero? It's... A long time ago, well before the age of the Old Kingdom, the skies of Albion were full of fearsome, majestic dragons. They flew wherever they wished, ate the people's livestock, rained down fire on their villages, and distressed their damsels. Then came the kingdom of Archon, and with it heroes who hunted the dragons for sport, almost driving them to extinction. Before long, every home in Albion had dragon scale curtains, dragon claw back scratchers, and dragon foot paperweights. The few remaining dragons fled to the northern wastes, and there they remain to this day. Though they are nowhere near as powerful now as they once were, they still represent a hero's ultimate test. Ergo akkor lehetszős, hogyha sárkányt What's ölsz. going on? What do you think of him? És azt hiszem, ezzel ki is fújtam. Even teachers need to sleep sometime, you know. Ja, ezért este ledik. Akkor most jön egy kis pihenő, egy újabb alvás,
Aztán folytatom a könyvnézést. Majd utána... Az ágyat jó is lesz, ez lesz az én örök lakhelyem. Igen, ó, azt tetszik. Vagy legalábbis ideiglenes. Szóval ha az meg volt a könyvnézegetősdi, akkor azt hiszem ezt a részbe is zárom. Mármint igen, néha kellenek az unalmas részek is, hiszen attól lesz igazán érdekes egy játék, meg élvezetesebb is, akár egy történet is, hogyha van benne egy kis unalmas rész. Azt hiszem, túl hamar jöttem. Tanulni akarok. Hello. Igen, itt vagyok. Na, jön már a tanár. Hello. Valaki? Ha nem jön azonnal, én esküszöm, hogy minden csirkét felrúgok, aki előttem van. Na azért. Ja, már átadhatnám neki a könyvet. Miért ne? Any books for us today? Oh, the children are always asking me about the arena. Oh, they'll love this. Aréna, ez is jó lesz. Thank you, hero. I'm sure we can put... how many of you have been to the Witchwood Arena? Ah, but have you ever stopped to look at the statues in the Hall of Heroes? Some of the greatest heroes in Albion's history are celebrated there. Mighty champions who conquered the arena and the people's hearts. In the days of the Old Kingdom, heroes would lead their fans into battles, so they could see their skill and bravery in combat. But all too often, spectators would find themselves torn limb from limb by balverines, or caught in the backwash of a hero's spell. And so, the arena was built in Witchwood, to give heroes a permanent stage on which to fight their duels without endangering the audience. Creatures are brought there from all over Albion for heroes to face, and the battles get more elaborate with every year that passes. But one rule remains unchanged. Should either hero wish it, the final battle between them can be fought to the death. Oh, hello. Hát ez is egy érdekes történet. Na de nézzük. Ah, hello again. Megállítom. You found any interesting Itt reading vágás lesz. material? Na hát itt is vagyok, bocsánat. Hát nem is lesz ebből nagy vágás, nem is mentünk sem erre. Na folytassuk. A love story. How sweet. With a title like that, I'm sure this will be suitable for the children. A következő egy szerelmi történet lesz. Mire? Őszintén szól, kíváncsi vagyok. Miért ne? Sose árt. Why don't you stay and listen, hero? It's never too late to... Soha nem The később. way of the warrior doth take its toll on a hero's face. And ere long women will fly and escape before he can give chase. Scarred and dejected, a hero named Ralph stole all of the traders' riches. He made use of their gold and bought romantic gifts for all of the ladies. The women of Albion fell at his feet, and Ralph had the pick of the town, till he finally chose a pretty young girl and bought her a fine wedding gown. But too late did he see that love that is true isn't founded on wealth. His wife's only care was for money and gems he kept up on the shelf. By way of divorce, Ralph exercised his axe on her head. This he did mount up on the wall, just over the bed. So did the woman sadly become the world's first trophy wife. And Ralph did give up the matrimonial for the hero's life. Hát... ez nem egy olyan történet volt, amit én szívesen megtapsolnék. De hát, ha rossz a feleség... Ah, hello again. Have you Mondjuk- found any interesting reading material? Ez egy morbidebb válasz lehet arra, hogy szakítsunk. History
is an important part of our curriculum here, so the Old Kingdom would be invaluable. Na, történelem. Jöhet. Thank you, hero. I'm sure we can put this to good use. Hát, oké. Can any of you tell me who built the ancient pillars at Lookout Point? Yes? The people in the Old Kingdom, sir. That's right. They once ruled all of Albion, and the ruins of their cities can still be found wherever you go. The kingdom was founded by a great lord named Archon, who united Albion using the power of the Sword of Eons. But over time, the sword began to corrupt him, and the kingdom fell into darkness. Strange monuments were built to focus the magical power of the kingdom, and terrifying armored figures were summoned to guard them. But at the very height of its power, the old kingdom collapsed, and Archon and his sword disappeared. What happened to them? Nobody knows. What's going on? What's he like? Ez ismerős történet volt. Do you have a donation there, hero? Na de jött a következő könyv. The final volume of the great creatures of Albion. Should give the little ones a good scare. Nem kezdhettük volna az első résszel? Na mindegy. Szerintem most úgy adom át, hogy megszereztem a cuccokat. Most csak majdnem. Thank you, hero. I'm sure we can put this to... thanks to this kind hero, today's lesson is from Volume 3 of the Creatures of Albion. If trolls ruled the land, and dragons the skies, then the mighty kraken are masters of the sea. A few men have ever seen a kraken, and fewer still have lived to tell the tale. Since before the times of the Old Kingdom, these terrifying creatures have lurked in the seas that surround Albion. Their tentacles can grow to be over 100 feet long, and are strong enough to crush a ship like kindling. A brave sailor once drove away a kraken by hacking off one of those gargantuan tentacles. But to kill one of the beasts, oh, that would truly be a heroic task. You off on a quest? Vajon abból milyen jó étel hello lenne? again. Have you found any interesting reading material? Kraken... Várjál, hogy is van az? Kraken csápleves. Ez nem is hangzik rosszul. What's this? The pale Balverine? I hope it doesn't give them nightmares. Egy kis horror történet, nem árt a gyerekeknek. Thank you, hero. I'm sure we can put this to good use. Hát, ennek tényleg jó használt fogjátok venni. There was once a lord who thought himself good with an arrow, until people saw that his lies ran right through to his marrow. Many months in the cells of Bargate he spent, plotting his redemption. And once he was free, he hunted all evil without exception. One day he met his match, a foul and mighty Balverine. He did not die from its bite, but his curse was obscene. He became one of those creatures, and pale as snow was his fur. To kill him came then a red-caped woman, a true connoisseur. A silver arrow pierced his blackened heart and sent him to his grave. And so he died in infamy, without the acceptance he craved. You have done our school such a great service. I don't know if we can ever adequately repay you. I do have a little something, and, well, I know it's not much, but the children think you'll love it. We used it in our production of The Mage's Apprentice, but it was a little large for our particular actors. Kaptam egy sipkát. Egy varázskalapot. Nézzük meg, hogy néz, hogy áll rajtam. Igen, amúgy
természetesen az iskola is meghálálja, hogy segítkezünk a diákoknak, hát ez még így maradhat is. Bár ez a valamit hátul... Hát... Na jó, legyen, egyenlőre maradhat. Azt hiszem, ezzel még nem ért véget ez a küldetés, mármint ha jól tudom, akkor még kell lennie pár könyvnek. És igen, egy bizonyos könyvmennyiség után kapunk cuccokat. Mint például most ezt a varázslónak való sapkát. Itt vagy máskor. De... Azt nem mondta, hogy ez a te otthonod? Hát... nem baj, de te hol aludtál? Remélem a földön. Nem mindegy. Van még könyvem? Elvileg kéne legyen az első kötet a szörnyekből, meg a második kötet. És elvileg nem kéne, hogy több legyen. Na? Hol a master? Mester? Mester? Na, ott fut már. Oké, akkor még van. Elvileg még kell legyen. Ah, hello again. A little macabre, perhaps, but the tale of Maxley could teach some of our pupils a valuable lesson. Tényleg, Max elmesél. Na, ez jó lesz. Why don't you stay and listen, hero? There once lived a hob, and Maxley was his name. He was that rarest of hobs, one with a brain. Making his bed in a stream wasn't for him. He'd rather live in a village, there among men. One day he decided to travel to town. He slew a great noble and put on his gown. In Bowerstone by all was he complimented, and though short of stature, he stood proud and erected. Must be. But Maxley forgot what he was and grunted hello. And when the men heard his voice, all they did know. They called out for guards, who lopped off his head. It stuck on a spike, dumb and ugly and dead. So when you're about to open your mouth, remember Maxley the hob, for it's better to be thought an idiot than to be killed by a mob. Végülis ez is egy tanulság. Jobb, ha hülyének látszol, mint... hogy meghaj. Na, engedjetek már. Van még egy-két könyvem. Ezt gyorsan letudjuk. You have a donation there, hero? Oh, Volume 2 of the Creatures of Albion. Could prove useful in our biology lessons. A második kötet jön. Lehet, hogy ez csak abból fog állni, hogy könyveket nézek. Ez a harmadik rész. Thank you, hero. I'm sure we can put this to good use. Now, let us turn to Volume 2 of the Creatures of Albion. Trolls are an ancient race formed from the rock and soil in which they were born. They have the strength of many men and can withstand all but the mightiest of blows. Get too close, and they will jump onto the ground with such force that the shockwaves can shatter a man's bones. But trolls are also slow, lumbering creatures and rarely move. So, if ever you see one, your best hope is to run away. If you're lucky, you won't be crushed to death by the boulders they throw after you. Látom, a gyerekek nagyon örültek ennek a történetnek. Ah, hello again. Could you spare the northern wastes? The children could stand to learn a little more geography. A foci? Hagyja fenébe. Na jó, legyen. It lifts one's spirits to see a hero take such a keen interest in education. Hát, Do nem any nagyon. of you know what lies beyond the 9 seas? Yes? The northern wastes. Well done, Sue. Legends say
that Jack of Blades first appeared there, and that it was the home of a mighty empire. Today, its ancient cities are buried deep beneath the ice. But there are still some who believe the empire will rise again, and that the people of the northern wastes will awaken when Albion is united once more. Don't do anything illegal. Ez nagyon remek volt, köszönjük szépen. Who's he? Na, ha elengedtek, akkor már mondhatja is a következő történetet. Ezt nem láttam. Hello again. Why, that's The Creatures of Albion, Volume 1. A perfect way to learn natural sciences. Tudtad, hogy visszafele nézzük az összes történetet? Thank you, hero. I'm sure we can put this to good use. Today, we'll be studying Volume 1 of The Creatures of Albion. Now, who here knows what screamers are? I bet you've never heard one though, have you? That's because they stay away from the towns. But out in the countryside, it's a rather different story. And you can sometimes hear them crying out in the night. Their scream can pierce even the bravest of men's hearts. Hearing it will not just chill you to the bone, but sap your energy too. According to the sage Richard Phillips, they feed upon the life force of men, sucking out their souls. Either way, if you ever see one, you'll soon end up like them, screaming. You off on a quest? Elég vicces, szerintem is. Any books for us today, hero? Na nézzük, mi van még. I'm sure the tale of Twin Blade is quite interesting, but I'm not sure a bandit is a good role model for our pupils, though. Azért nézzük meg. Well, if you think that's wise, hero. Twin Blade was once a great hero. A giant of a man, his swords were feared throughout Albion. But at the height of his fame, he abandoned the guild, deciding he had no need to earn gold through quests. He could simply take it. And so, he left for the woods and became a bandit. Over the years, he united the feuding bandit clans until he became their king. He built a vast fortified camp hidden near Oakvale, and plundered the passing traders as he desired. He was as renowned and feared as he ever was, and now had no guild constraints to hold him back. Sir, what happened to Twin Blade? He still reigns as the bandit king in the forests of Oakvale, and some say his success is guided by a blind seeress. Aha, hát ővele még össze is fogunk futni. Hello again. The hierarchy of weapons. I have enough trouble confiscating spitballs and catapults as it is. Hát, azt hiszem kifújtunk a könyvekből. Szóval ennyit erről, kiszabadulunk egyenlőre az iskolapadból, és folytathatjuk a kalandozásunkat tovább. De azt hiszem vissza kell most menni a könyvbe. Szóval mindenkinek ezt az időpontot adom meg. Ha nem akarja végignézni a történeteket, akkor most ezeket a jelenteket fogják látni. Itt nem lehet átmenni. Akkor jó, akkor annyi, hogy most vissza kell menni a Guildmasterhoz, és nézzük azt a küldetést. Apropó, ha már itt vagyok, akkor még van egy valami, amit meg kell csinálni. Vagy hagyjuk későbbre azt a... azt későbbre hagyom. Úgyse most fogom tudni megcsinálni, majd megszerezni az összes gombát. Így hát ránézünk gyorsan a képességekre.
Egyik se kell nekem. Akkor vegyünk, nézzük meg a There's an küldet. important quest card at the guild for you. Nézzük meg a küldetés. Gyümölcsös kettanyon megvédése, vagy lerohanása. Az egyikbe vagy gonoszok leszünk, vagy jók leszünk. Hát azért kevesebb pénzjutalom jár, de miért ne? Mi jók leszünk most. Nézzük meg a hencegéseket. Van-e olyan, amit be tudok vállalni, és ezért több pénzt fogok kapni? Na nézzük, mink van. Nincs páncél, az ma... Karcás nélkül azt nem, ekörhasz nem, birtok, védelme, ez mi? Gyümölcsös kettanyon megvédése. Gondoskodj róla, hogy ne lopjanak el egy dobozos. Ez jöhet. Ezt meg tudom csinálni. Őrök védelme. Kösíts, hogy egyetlen csaljon meg. Miért ne? Ez is jöhet. Karcolás nélkül azt nem. Páncél nélkül. Hát ez a kettő, ez elég. Így, ennyi jó lesz. És akkor elvileg el is vállaltam. Ugye meglátjuk. Közben látom, van ott valaki középen, zöld jelzéssel. Jaj, tudom, ezek kék. Na de ezekkel mi nem foglalkozok. Egyenlőre menjünk tovább oda. És csináljuk meg a küldetés hencegéssel együtt. Most nagyjából annyi, hogy kapok majd pár You're going to be doing some feltételt. work down at Orchard Farm, are you? I knew that was your true calling. I saw Lady Grey set the opposite quest in the guild yesterday. Maybe I should pick it up. I hope you've been practicing. You'll need all the experience you can get to beat me. See you later, farm boy. Na, most lényegében annyi a feladatunk, hogy védjük meg a gyümölcsös kertet. Legalábbis elsőnek jussunk el oda. Természetesen összeszedem a cuccokat. Egy-két ilyen mini élőlényt levágok. Ezt el sem rakom amúgy. Ottan valakit támadnak. Kereskedők. Szereztünk egy gyakorlaterőitalt. Amúgy igen, szoktak az utakon kereskedők járni. És természetesen ezeket is támadják a rovarok. És ha megölik, akkor elhagyhatnak bizonyos cuccokat, amiket érdemes lehet felvenni. De hát én most nem rossz akaratra hajtok, nem is akarom, hogy meghalljanak így egyből. Így hát levágunk mindent, mert kell az XP. És mehetünk is. Nem? Arra megyünk. Pont arra mentek, amerre én. Na nézzük, mi van erre. Egy erdei tó. Király. Itt újabb... itt mások is vannak, tényleg. Itt van egy bandita. Hát, ez a bandita gyors volt. Na de itt vannak még mások is. Méghozzá rovarok. Na ez is meg volt. Van itt valami értékes? Azt hiszem kinőjön van meg itt még. Aha, ott is van. Pia. Életerőitől az jól fog jönni. Majd csak később mondjuk. És akkor ott még azt a két rovart levágom gyors. A hármat. Na gyere ide. Jó, hogy négyen voltatok. Hát, se baj. Minél több XP, annál jobb, és menjünk el szépen lassan küldetésenkhöz. Azt a küldetést megcsinálom, aztán ezzel le is zárom ezt a részt.
Oh, thank Avo you're here. I thought no one would answer our guild request. I've arranged some more security to back you up, but there are so many bandits that they'll tear my farm apart. I wish we'd never found those damn stones. They brought us nothing but trouble. My wife Jenna won't let them anywhere near the house, so we've left them in some crates in the barn. They must be worth a fortune. They say Lady Grey wants them. I've already lost 3 farmhands in these raids. That must be them now. I better go inside and look after my wife. She's terrified. Remek. Ez jó lesz. Igen, a plusz aranyag. Hát nem sok, de azért ad egy kicsit. És akkor menjünk, váljuk le ezeket az ellenségeket. Death to all! Brace yourself for the death to Azért mondtam, hogy sérülésnek őket nem csinálom meg. Lead the way! Viszont levágjuk ezeket a rohadékokat. Nem hagyhatjuk, hogy elvigyenek bármit is, meg hogy az őrök se hallja. Bocsánat, még az őrök se hallhatnak meg. Na, akkor vágjuk le őket. Yes, azt nem szeressük. You're now renowned enough to use the sneer expression. You have reached unscience state. Lead the way! Ezt is levágtuk, majd ezt a csapatot is. Nem kéne kicsit visszább jönnünk? Gyertek visszább. Úgy. Some more bandits are approaching. Igen. Wait. Ez az. Adtam nekik egy parancsot, hogy maradjanak itt. Így nem biztos, hogy bajunk esik. Úgy. Ezt is levágva. És szereztem egy almáspitét. Remek. Akkor gyertek vissza. Ott egy képesség. Most XP. És akkor itt maradt. So, you've learned some new moves, have you? Well, you're not the only one. I hope you've learned how to flourish, because that's the only way you're going to get close to me. Go on, try to hit me with a flourish. Ja, most sikerült a banditákat megférkőzni, vagyis a banditákat legyőznöm. Most suttogónak kell mutatnom egy-két újdonságot. So you can Például ezt. I'm still going to beat you. És most megint meg kell vernem suttogót, király. Na gyere ide, suttogó. Gyors levelek téged is. Na még valami? Damn! You beat me again! I suppose this quest is yours then. But you can't stay lucky forever, farm boy. We're bound to meet again. And I'll be ready. Haha, megint jobb voltam, mint te. You did it! I can't tell you how grateful we are. Someone should be round to pick up the boxes soon, so we shouldn't have any more problems. Can't see why there's been so much fuss about those stones. Be glad to see the back of them myself. Must be worth plenty of money to someone, though. I'll make sure to tell everyone about you. We need heroes like you around. Mehet a rockszáj. Oké. Akkor összesen mennyi is jött hozzám? 1180? Ne, ez már jó. Igen. Plusz hírnevek. Extra hírnév, király. Remek. Check the guild for more quests. Igen. Illetve itt azt hiszem... Ja, hát... Ezzel nem tudom még semmit se kezdeni. Viszont... Megvan a pénz is. Itt még horgászni se tudunk, de azt hiszem, hogy kell, hogy legyen valamerre itten alma. Vagy bármi, amit fel tudok venni.
Ezért egy gyors kis körbenézést tartok, terepszemlét. Láda. Az mindig jól jön. Na mit adsz? Mit van nekem? Borostyánkő. Az jó. Jó ára van, és még a fegyvereket is lehet vele turbózni. És ha erre jövünk, akkor erre van az almás. Itt van még egy láda. Ötödik nyom egy kincshez. You have found your first treasure clue. Rumors abound that an item of value lies hidden somewhere in Albion. The clues should lead you to it. I understand there are 6 of them in all. Meg is feledkeztem arról, lehet kincsekről nyomokat keresni. Aha, horgászat. Nem tudok horgászni, mert nincs horgászkutom. Viszont itt vannak almák. Azt hiszem eldobom valamerre. Ott van egy. Érdemes felvenni, mert ezek egy az jó cefrébe, 2 meg gyógyít minket. Legalábbis meg lehet tenni. Ugye, milyen jó játéklogika, az almát meg lehet tenni. Na mindegy, 2 alma felvéve. Még így gyors körbenézek. Visszamegyek a Guildmasterhöz, és ezzel azt hiszem ezt a részt is le tudom. Hát, meg kell, hogy mondjam, tudom, unalmas rész lesz ez most, és nem is sokakat fog érdekelni, ezt meg is értem. De hát legalább elmondhatjuk, hogy van egy rész, amiben megtudhatunk egy-két kisebb érdekes történetet. Ami remélem egyeseknek tetszett is. De vaskő vagy. Most már mehetünk a városba is. Na de elsőnek haza. Újra itthon. Újra itthon. Kell egy kis képesség. Kell egy kis egészség. Kicsit az erőre is. Nem, akkor ide. Sebesség az jól jön. Igen, ez ennyi volt. Akaraterő, na nézzük, mi van itt még. Ez nem kell. Nem kell. Akkor viszont rakunk egyet a mágikus erőre. Magic power increases your capacity. Csak hogy tudjunk varázsolni. Küldetéskártyát máskor veszem fel. Viszont, bocsánat, csak húzom még egy kicsit az időt. Mert van itt még egy-két ilyen érdekesség, amit meg fogok csinálni. Legalábbis nem tudom, hogy elég lesz rá az aranyam. De ha igen, akkor váltunk ruházatot. Igen, íme a teleportálás. Vannak ilyen teleport kapuk, amikbe ha belelépsz, akkor el tudsz jutni A-ból B-be. Legalábbis ilyen megjelölt helyekre. Hát... mire nem képes a szegénység? Egy ágy. Most, hogy kipihentük magunkat. Fegyver vagy páncél? Fegyver vagy páncél? Legyen páncél. A fegyver az úgyis jó, azt úgy is fogunk kapni. De a páncél az jól jönne. Hallom, hogy kedvelnek. Na, mit van nekem? I think we can do a special offer for you, sir. Vásárlás. Ruházat. Fejre van egy sisakod, ez nem kell nekem. Kezekre. Még nem. Törzsre. Ez jó drága, nem van, jó lesz ez. Akkor lábakra jöhet. És nem sok mindenem maradt. Ez jöhet. Ezekre jöhet, és azzal azt hiszem meg is vettem, ami kell. Ja, még bele is fért. Akkor, hogy most mit vettem? Természetesen sötét bőrcuccokat. Nem félreérteni, nem szadomazó. De mindjárt meg is mutatom. Ez valahogy így néz most ki. Igen, régi öreg kedvenc viseletem. És
Őszülök. Úristen. Meg őszülök. Megcsinálom a küldetéseket. Na de azt hiszem ezzel végeztem is. És zárom is ezt az epizódot, legalábbis ezt a részt. További szép napot. Hellóztok! Hey, Most komolyan csak ennyi, hogy hey. hey, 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 hey. Viszlát!